kötelező győzelem megvan, volt közte 20 is. Ahogy éreztétek magatokat a pályán? Én azt gondolom, hogy mindenki jól érezte magát a pályán, talán az eleje kicsit görcsösre sikerült, de bízok benne, hogy ezt gyorsan le fogjuk vetközni, hiszen a hollandok ellen nem fog beleférni ez a 5-10 perc talán. De aztán utána azt gondolom, hogy tudtuk játszani a gyors kézilabdát, mindenképpen ez volt ma a fő szempont, hogy egy jó védekezés, utána fussunk végig 60 percen keresztül. Én azt gondolom, hogy ezt megcsináltuk becsülettel, nyilván belecsúsztak hibák a gyors játékba, ebben még lehet fejlődni, de fontos lesz a hollandok ellen is nem csak az előrefutás, hanem a visszafutás, hiszen tudjuk, hogy milyen gyors kézilabdát játszanak. Te is említetted, azért így voltak technikai hibák, illetve kimaradt néhány zicser, ami tényleg a hollandok ellen nem fog beleférni. Ezt hogy lehet kijavítani 2 nappal későbbi mérkőzésre? Azt gondolom, hogy egy olyan meccsen, ahol talán szorosabb az eredmény, magasabb lesz a koncentráció is. Én ebbe bízok, hiszen most voltak azért olyan helyzetek, amit elkönnyelműsködtünk talán, vagy azt gondoltuk, hogy simán bemegy, aztán a kapusuk nagyon jól védett. De nyilván ebbe is fejlődnünk kell, hiszen a makedónok ellen is sok zicser kimaradt. Bízok benne, hogy ez a hollandok ellen másképp lesz. Beszéltem a hollandokkal is, azt mondták, hogy látják az esélyt, hogy legyőzzék a magyar válogatottat, mert csak abból indulnak ki, hogy ők megverték ugye Észak-Macedóniát, ők pedig pontot raboltak tőlük. Azt gondolom, hogy van törleszteni valónk a hollandok ellen, és szerintem 100%-ban bele fogunk menni ebbe a mérkőzésbe, és tényleg azt gondolom, hogy a védekezésen lesz a hangsúly, hogyha azt jól megcsináljuk, és kompaktak leszünk, tudunk labdákat szerezni, és nem könnyű gólokat kapni, akkor bízok benne, hogy ez össze fog jönni nekünk. Nyilván a rossz emlékekre, a 2022-es mérkőzésre gondoltál, azóta azért sok víz lefolyt a Dunán is, és hát ti is fejlődtetek, illetve ők is, ti talán egy kicsit többet, hiszen ott voltatok az olimpián, ők pedig nem. Te hogy látod a 2 csapat párhuzamos fejlődését? Igen, azt gondolom, hogy talán fejlődtünk ebbe az ilyen csapatok elleni védekezésbe, támadásba, hiszen azért az Izlanddal is elég sok mérkőzést játszottunk, és ők is ilyen kézilabdát játszanak, mint a hollandok. De hát nyilván minden meccs más, szóval koncentrálnunk kell nagyon, hogy ez sikerüljön, és tényleg van mit törlesztenünk. Hogy lehet majd megfogni a gyorslábú irányítóikat, átlövőiket, mert ma is láttuk azért az észak-macedónoknak meggyőtt velük a bajuk. Igen, én is láttam a mérkőzést, nagyon jó játékosai vannak, akik egy az egyben nagyon jól cseleznek. Szerintem a kulcs az lesz, hogyha esetleg még veszünk is egy az egyeni párharcot védekezésbe, akkor a következő társ ott legyen és segítsen. Én személy szerint érzem a magam bőrén, amikor edzés van, hogy azért nem olyan könnyű akár a Sipi vagy a liget közébe menni, szóval bízok benne, hogy ezt fogjuk csinálni. Nyilván vasárnap sokkal több magyar szurkoló is lesz itt, és hát most is láttam, hogy voltak Csurgóról, illetve Tanúszegon, Merszben voltak. Mennyien jöttek el neked szurkolni közeli Somogy megyében? Hát igen, azt gondolom, hogy azért innen a közelből jöttek páran. Nagyjából szerintem egy ilyen 10-20 között biztos, hogy voltak, akiket ismertem, jól esik azért, és nyilván nekik is azért ez nagy öröm, hogy itt a közelben, és nem kell annyit utazni egy mérkőzésre, és szerintem minden egyes mérkőzésen eddig itt voltak, és itt is lesznek.